Vajon milyen kapcsolatban állhatott dr. Sádör György, a Magyar Bírósági Végrehajtói Karnak az elnöke, dr. Varga Judittal, az igazságügyi miniszterrel? A nyomozati iratokban többször felmerül egy olyan személynek a elnevezése, hogy a jó miniszter asszonyról beszélget dr. Sádör György, esetleg Rehák Róbert, vagy az összes többi szereplő, aki vádlott lett ebben a korrupciós bűncselekményben. Hogy pontosan kiről is lehet szó, hát nem nehéz kitalálni, ugye, hogy vélhetőleg Varga Juditról, és az egyik nyomozati iratban pontosan azt lehet felfedezni, itt láthatják is a pontos leíratát ennek a szövegnek, hogy lényegében dr. Varga Judit úgy cselekszik, ahogy dr. Sádör György fütyül. Itt felolvasnám, ugye, hogy a miniszter asszony közölte, hogy ő arra esélyt nem fog adni. Ez arra vonatkozik, ugye, hogy dr. Sádör György leült beszélgetni Varga Judittal, hogy semmilyen végrehajtót ne fogadjon rajta kívül, mert ők botrányt szeretnének, és mindenféleképpen el szeretnék ásni dr. Sádör Györgyöt, és erre nyilatkozott úgy az nyomozati iratok szerint Varga Judit, hogy igenis, ő senkinek nem fog erre esélyt adni. Ez már szerintem is kétségeket zár ki, afelől, hogy pártatlan lett volna ebben az egész ügyben esetleg Varga Judit, és mindenféleképpen a politikai felelősségre vonását előre kéne venni, és lépni végre, egyrészt Varga Judit irányába, meg az összes többi politikai szálon szereplő személy ellen is, akik a nyomozati iratokban szerepeltek, úgy, mint Rogán Antal, ugye Tóni és a többiek.